Na, sziasztok! Ebben a videóban most, hogy hívják, olyanni fogunk Stumbleguys-ozni. Ha szeretnétek majd jönni, akkor nyugodtan jöhettek. Egyébként én most töltöttem le a Stumbleguys-t. Kicsit kikapcsolom a kamerát, jó? Oké. Na, indul a Stumbleguys. Most csinálom elsőnek a Stumbleguys-ot. Szóval, ha szeretnétek jönni, akkor írjatok kommentbe és iratkozzatok is fel majd. Játszottam már másik Stumbleguys-on. Most ezen a telefonon játszottam már Stumbleguys-on, de nem az új telefonon. Szóval, ja. Itt most nem már 12, nem 13 halál. Oké. És egyébként mi újság veletek? Én most éppen itt van a édességes dobozom, amiből már nagyon kevés minden van. Hát van benne egy ilyen csoki, egy ilyen fókuszos puszedli, túró rudi és almalé. Kamil, szeretnél benne lenni a videómba? Oké, nem szeretnél benne lenni. És nézzétek, hogy milyen szép a doboznak a teteje. Makrónos. Még? Makron. Mindegy, írjátok meg kommentbe, hogy ti hogy szoktátok venni a makront. Hát én így, csak ide. Labda. Ezt úgy hívják, hogy labda. This is labda. Ja. Egyébként észrevettem azt, hogy elég sokan nézitek a videóim, de nem is iratkoztok fel. Iratkozzatok fel és nyomjátok azt a like-ot. Hogy minél többen legyünk és live-ozhassunk. Fogunk majd mindent csinálni együtt. Jó kis csapat leszem. Majd csinálni fogok egy Facebook csoportot. Az lesz szerintem a neve, hogy és majd ha szeretnétek jönni, akkor csak írjatok kommentbe itt YouTube-on, hogy szeretnék jönni. Na mindjárt betöltött. És akkor automatikusan tudni fogom, hogy akartok jönni. Bekapcsoljuk a kamerát. Éppen süt a vacsora. Sült krumpli lesz sült hurkával. Ja. GG. Oké, nagyon jó, betöltött. Jó. Oké, GG. Jó. Na mehet. Tettem 55 gemet. Oké. Adunk egy nevet, hogy Szinti Pro. Oké. Jó, még nem lehet minden. Menjünk is! Írjatok, ha most szeretnétek majd velem jönni. Megyünk egy kört, és szerintem most ennyi lesz majd.
mert így is hosszú lesz ez a videó, már 5 perces. De nem baj, azért vagyunk most itt, hogy játszok egy kicsit. De majd nézzétek tényleg a videókat. Nézzétek meg, hogy milyen jó tartalmakat csinálok. Oké. Picit lassú most már. Sok mindent töltök a gépen, és most lefagy a netem. És nekem itt a játék nem lassú, de nálatok lehet, hogy most lassú lesz nekem. A telefonomon alig van most net, de nem baj, GG. És nem GG. Írjátok meg majd, hogy milyen videókat szeretnétek. Van. Éllabdám. GG. Nem vagyok. Oké. Jaj, ezt nem annyira tudom, ebben nem vagyok olyan jó. Én most komolyan lehidalok, hogyha nem esek ki. Ma voltam Balsan. Armin Ganget már biztos ismeritek, Sárközi Armin. És mondtam, hogy nem vagyok pro. De ez a videó most ennyi lenne, addig is sziasztok!